Fogás. Hagyj be! Következő dobás. A hátsó gáncdobás. Ezek mind alaptechnikák, természetesen ehhez társulnak még a különböző kombináció, kontratechnikák, lábtechnikák. Legalább 50-60 dobás van, képzeljétek el, amit egy dzsúdósnak el kell sajátítani. Természetesen ebből versenyen nem tudja mindegyiket alkalmazni, hanem mindenkinek kialakul egy idő után a versenytechnikája. Következő dobás a kisbelső söprés. Ez egy lábbal végrehajtandó dobás, itt az ellenfél lábának a kisöprése. Igen. Másik fogás. Hagyjme. Következő dobás, ehhez hasonlóan nagy belső. Itt tulajdonképpen annyi különbség van, hogy nem a jobb, hanem a bal lábát kell a sarkával az ellenfélnek kihúzni. Hagyjme. Ezekből a dobásokból versenyen különböző pontokat lehet elérni. Van három bíró, két oldalbíró, egy vezetőbíró, aki vezeti a mérkőzést, és a dobások minőségének megfelelően különböző pontokat ad, illetve nem csak pontokat, hanem a pontoknak különböző japán neve van. Ezt úgy hívják, hogy Koka, Yuko, Gazari, Hipon. 3, 5, 7, 10 pont. A 10 pontnál vég a küzdeletnek, az olyan, mint a birkózásban. Fölveszi a hátára, mint egy zsák az ellenfelet, és onnan dobja le. Másik. Hagyjme. Következő dobás, hogy ne csak első szándékra, hanem különböző kontrákat is mutassunk be, a hajítás. Ez tulajdonképpen úgy alakul, hogy az ellenfél próbálja megdobni a társát, az blokkol, kontráz, és onnan egy hajítással, emeléssel tulajdonképpen kiemeli, és a hátára dobja az ellenfelet. Ez egy 10 pont ipon értékű dobás volt. Másik. Tehát a kontra után, egy hatalmas nagy emelés után természetesen el kell fordulni. A következő dobás. A fejen átdobás, ezt mindenki gondolom ismeri tévéből, moziból, bárhonnan, ez egy nagyon látványos, nagyon népszerű dobás. Hagyjam el! Másik. Hagyjam el! Mint említettem, a dzsúdóban nem csak ilyen állástechnikák vannak, különböző dobások, hanem a versenyen vannak földharc technikák, és ebből szeretnénk egy párat bemutatni. Üljetek le. Gyakori technika, persze nem ilyen helyzetből, hanem különböző mozgásból, földharc szituációból lehet ezt elérni. Most csak a könnyebbség kedvéért, illetve hogy látványosabb legyen, azért mutatjuk be. Az első, egy puszta borok. Itt tulajdonképpen simán a nyakát kell szorítani az ellenfélnek, és az ellenfél kopogással jelzi, hogy föladta a küzdelmet. A következő folytás, a keresztfolytás. Itt a hajtóka segítségével húzza keresztbe a nyak előtt a hajtókát, és az uke természetesen jelzi, hogy föladja a küzdelmet. Következő pedig a járomkora. Ez is egy egyszerű. A kabát hajtóka és az ér segítségével hajtják végre ezt a technikát. A folytáson kívül különböző farfeszítések is vannak, ezek közül kettőt szeretnék bemutatni, feküdjetek hanyat. Az első a karfeszítés egy befogó lábon áll. Tulajdonképpen a lényeg az ellenfél karjának, könyökének a feszítése, és itt is az ellenfél kopogása jelzi, hogy feladja a küzdelmet. Természetesen a küzdelemben állandó mozgásban van ez, és mindenki arra törekszik, az egyik nyilván arra, hogy nem adja föl, nem hagyja maga karját kifeszíteni, a másiknak pedig természetesen végre kellene hajtani. A másik a karfeszítés kettő, hagyjam el, itt tulajdonképpen csak az egyik lábát veszi át, ezeknek különböző formái, különböző lehetőségei vannak, ezt a kettőt szeretném most bemutatni. Ezen kívül a földharcban megtalálható a leszorítás. Ennek a lényege, hogy az ellenfelet 30 másodpercig kell a hátán tartani, ugyanolyan helyzetben, mint a birkózásban a tus, tehát a hátán, a vállal le kell, hogy érjen. Ezt 30 másodpercig kell tartani, 30 másodpercig megtartod, akkor vége a küzdelemnek. Ha kevesebb ideig, akkor annak megfelelő pontokat kap, fogát, nyugod, vagy gazani. Természetesen megpróbálom így imitálni. Hagyjam el, próbáljuk küzdelemni. Egy nagy belsővel levitte a szűnyeg, amit 5 pontot ért, folytassátok földön tovább. A küzdelemnek tulajdonképpen állásban nincs vége, hanem amikor lekerülnek földre, akkor tovább lehet folytatni, ismeri egy folytást, próbál befogni, és végre is hajtott az ellenfél. Kopogással jelez, hogy fölhagyja. Természetesen az életben az igazi küzdelem kicsit sokkal keményebb, szikrázó, és nem ennyi ideig tart, hanem hosszabb ideig. Tehát mérkőzés végén meghajolnak egymásnak az ellenfelek, kezdet fognak, és mégis megadják a küzdeletet. Következő, Hajnal Laci és Tamás.
kihívásolt, és rögtön átment föltartóan a leszorítás megpróbálja lefogni, jól is sikerült fognia, az ellenfél nyilván rossz pozícióba volt föladta vissza. Sajnos kellemetlen, hogy mindig össze kell tolna szőnyeget, ez igazi judó mérkőzésen kicsit más. Gyümel tovább! Tehát már az oda menetet, a megfogás, igen, ez egy gyönyörű látomány. Kedved fogsz, meghajolsz. Én köszönöm szépen a figyelmet, én szeretném felajánlani nektek azt a lehetőséget, hogy akinek kedve van, följöhet hozzánk egy kicsit, fölvehetje a ruhát, kipróbálhatja, és amelyik versenyzőben akar, természetesen vigyázunk rátok, óvatosan, próbáljátok ki ezt a judósportot, és gyertek egy kicsit fel a szőnyeg.